így azt a sor. Itt, behozhatnak egy váltót. Amit olyan erre lehet csinálni, tenni azt. Na jó van, figyeljetek, itt a kormány. Szóval, kicsit láttad. Figyeljetek, azt kapom nektek a mozdot. Annyit én nem tudom, napra nem tudok képelni, és ott berúghatja. Szóval az úgy nem tudom. Elég szépen nem tudom micsoda, de valamire biztos jó volt még régen. Mit? Na, és ezt figyeljétek, ezzel ilyeneket lehet valami, ezt nézzétek. Ja, le van zárva. Itt nem tudom kinyitni. De kicsit. Ilyenek még vágnak. Na, nézzétek. Igazából a parkapcsánkon. Na, látják? Na jó, egy vissza lezárjuk, ha tudod. Azért. Figyeljetek, ezzel a diszkokat szokták törzsölni. Mindjárt mutatom. És nem mutatom be, mert nem kéne. Nem akarok semmi balesetet okozni. Szóval figyeljetek! Ez itt egy aktató. 2010 hányadik volt? December 10... Mi? Jó, és figyeljétek. 9. December 9. Győzni nem fogunk. És kész. Sokan a kép. Ez nem érdekes neki. Na nézzétek meg, ilyeneket fogunk csinálni. De soha nem lesz kész. Ja, nem mutatok nektek egy szekrényt, amivel oda lesz a szekrény. Na, itt is vagyunk. Itt egy szekrény. Láttatok már ilyet? De ne csukódjál már meg. Azért. Így néz ki egy szekrény. De sok lesz. És vége!